Oké, nem akármilyen pár év volt, azt tuti. De boldog vagyok. És ebben mindegyikőtöknek része van. Nincs nálam szerencsésebb. Kívánj valamit. Wade Wilson? Ki kérdezi? Ettől most be kéne tojnom? Nálam bármi belefér, pajtás. De ez most Disney? Mr. Wilson, ön öntudatlan állapotban összecsinálta magát. Magamnál voltam. Ki maga? És miért vagyok itt? Jöjjön velem. Wade. Ön különleges. Lehetőséget kap, hogy hős legyen a hősök között. Idáig érzem, mibe tenyerelt Sensei. A maga kis mozi univerzuma örökre meg fog változni. Én vagyok a messiás. Én vagyok a Marvel Jézus. Júliusban. Mindenkinek jár. Segítség! Úristen! A Happy End. Ez a kedvenc részem! Várj! Na csak állj, te majom, add a kezed! Nem, jól vagyok így is. Köszi szépen! Deadpool és Rozsomák. Júliusban a mozikban.